Köszönöm szépen. Szép jó napot kívánok mindenkinek! Most a Hollywood, illetve a Dokti... Azt hittem majd baj van, basszeg. Szóval, szép jó napot kívánok mindenkinek! Most a Dokti, azaz a Hollywood, avagy Gréti és Vica színdarabja következik. Tapsoljuk meg! Ozzy Osbourne? Gyere, kicsi csibomás! Ézi, Puci, vigyázz magadra a pszichológusnál, és jól viselkedjen. Majd jövök érted? Kényelmesen fekszik, Puszedli herceg. Hogy vagyunk, Pati? Borzalmas hetem volt, rettenetes pokoli hetem. Kérem, fejtsd ki! Az a kutya beszél. Minden azzal a rohadt diátadóval kezdődött. Üdvözlök mindenkit! Ez itt a 2014-es Oscar díjátadógára. Elérkeztünk az est legizgalmasabb fénypontjához. Engem ért a megtiszteltetés, hogy átadjam a Hollywood két legfényesebben ragyogó csillagának a legjobb női főszereplő, legjobb férfi főszereplő, legjobb mellék és főszereplő, legjobb popcsütöglőr, legjobb kaszkadőr, legjobb filmzene, legjobb operatőrnek és rendezőnek járó díjat. Ezekben a kategóriákban a győztes tehát nem más, mint a dögös duó, Gréti és Vica! Megköszönni a stábnak, az összes barátomnak, akik átsegítettek a nehéz időszakomnak, hon is. Külön köszönöm a családomnak, az édesanyámnak, édesapámnak, a testvéreimnek. Igen. Én is szeretném őszintén megköszönni a stábnak, hogy hátráltattak mindenben. Én még köszönöm a fodrászomnak, a műkörmösömnek, a stylistomnak, az életvezetésnek. Szeretném megköszönni a producernek, hogy semmit nem vett figyelembe, mondtam. Gréti, és nekem mikor köszönje meg, hogy engem simogathatott 2 forgatás közt bekészülve, és egyébként is. Miért nem foglalkozol velem soha, te buta picsa? Annyira csodálatos este, annyira hihetetlen, nem hiszem, hogy itt lehetett a picsával. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk. Várunk mindenkit az after partyra. Megértem a sértettséget, Puszedli herceg. Ezek után egy tesztet szeretnék elvégezni önre. Értem. Kérem, fejtse ki, miért ilyen negatívak az érzelmei ezzel a képpel kapcsolatban? Hát volt az a fotózás.
kedves Puszedli hercegnő. Az ilyesfajta anális stressz igen gyakori a celebkutyáknál. Ezért ne érezze magát kellemetlenül. Mindenkivel előfordul, még velem is. Kérem, mesélje el nekem a hét legszörnyűbb eseményét. Egyértelműen az after party volt az. Nem értem, hogy felnőtt emberek miért szívnak dolgokat az orrokba, és engem néznek hülyének, ha megdugom a lábukat. Meg egyébként is, hogy a fenébe ismerkednek, ha nem szagolják meg egymást kopóját. Művelködik, nem mint én, ez alap. Igen, köszönöm. Lassan lejár az időnk, kedves Puszedli hercegnő. Doktor úr, én ezt már nem bírom. Lehetne egy intimebb kérés. Oké, persze, mondja csak. Megvakarni a pocim. Hogyne, kérem. Ez a terápia része. Egy kicsit jobbra. Jó, igen. Jó volt? Igen, nagyon jó volt. Köszönöm. Viszont én ezt tényleg nem bírom. Nem vagyok képes így létezni. Nem tudok együtt élni ezzel a két personával. Egy pillanat, Puszedli hercegnő, elintéznék egy telefon. Vajon? Halló, tessék? Madárfészek-étterem? Igen, jöhet. Jó napot, doktor úr! Jöttem pici kuta? Készen van pici kuta? Vihetem pici kuta? Üdvözlöm, Ping úr! Pong! Ping! Pong! Ping! Pong! Jogom minden! Igen, viheti a Ping-ezt a páciensen. Puszedli hercegnő, tudom mi a megoldás. Kérem, fáradjon szimpatikus úrral. Végre felvehettem menni buszhoz Puszedli!